2021-ben a Kárpátaljai Magyar Turisztikai Tanács május 14 és 16-a között szervezi meg a Magyar Konyha Hetét. Pénteken, május 14-én 50%-os kedvezményt kapnak a vendégek, ha ellátogatnak egy-egy intézménybe, szombaton 25%-os kedvezményt és vasárnap 25%-os kedvezményt. Az idén 19 étterem jelezte szándékát, hogy részt szeretne venni a programban, az Ungvári járásból, a Beregszászi járásból és a Nagyszőlősi járásból. Ahhoz, hogy az idén igénybe tudják venni a kedves vendégek ezeket a szolgáltatásokat, ajánljuk, hogy látogassanak el a Kárpátaljai Turisztikai Tanács weboldalára, a www.kmtt.org oldalra, ahol a teljes információt megtalálhatják, többek között az étteremnek a nevét, az elérhetőségét, azt, hogy milyen módon fognak most kiszolgálni a karantén idején, az aktuális szabályok szerint, ami akkor lesz érvényes május 14 és 16 között, illetve fel vannak sorolva azok a menük, amelyeket ajánlanak az éttermek. Program ideje alatt nyereménysorsolást szervezünk, amely azt jelenti, hogy mindenki, aki fogyaszt, kérjen csekket, illetve adnak csekket, és ezt a csekket legyen szíves eljuttatni a Kárpátaljai Magyar Turisztikai Tanács címére, Beregszász Timoscsuk út 6 szám alá, és utána sorsolunk, és értékes nyereményeket fogunk ajándékozni a résztvevőknek. Nagyon fontos, hogy immáron 9. alkalommal kerül megrendezésre Kárpátalján a Magyar Konyha Hete. Magyarország kormánya a Nemzetpolitikai Államtitkárságon keresztül támogatja a turisztikai tanácsot, és ezen keresztül pedig megvalósítjuk a Magyar Konyha Hetét. Ez egy olyan tradicionális rendezvénysorozat, amely évről évre rendkívül sok résztvevőt, jelentkezőt, a gasztronómia iránt érdeklődőket vonzott. Sajnos módon az elmúlt időszakban a járványhelyzet ezt nem tette lehetővé. Most viszont úgy alakult a pandémiás helyzet itt Kárpátalján, illetve a fogadó ország besorolása módosításra került. Ez az azt jelenti, hogy citromsárga besorolás, így lehetőség nyílik a Magyar Konyha Hetének elkezdésére. Természetesen mindig aktuális járványszabályok betartásával, és én nagyon bízom benne, hogy mindenki megtalálja az ízlésvilágának megfelelő ételeket ebben a hétben, ahol hallottuk, hogy rendkívül nagy kedvezménnyel és több mint 20 vendéglátóhely várja a vendégeket, amely hosszú-hosszú idő után egyszerűen fantasztikus lehetőség a találkozásra, a kultúra, a gasztrokultúra, a kulináris élvezetek helyi megkóstolására, specialitásokra. Bízom benne egyébként, hogy ezt a hagyományt tudjuk folytatni a jövőben is. Már 6. alkalommal veszek részt a Magyar Konyha Hetében Kárpátalján, mint szervező. Köszönet a Magyar Turisztikai Tanácsnak, immár 2. alkalommal veszek részt, mint szervező. Nagyon jó, hogy ennek a pandémiás időszaknak is, hogy meg tudtuk szervezni, ezt közösen meg tudtuk rendezni, szervezni erre a nehéz időszakra a Magyar Konyha Hetét. Eddig úgy volt, hogy mindig a nagybőjt előtt időszakra, de most kénytelenek voltunk kitolni, mivel karantén volt május 14-ére, most egy kicsit rövidebb lesz, péntek, szombat, vasárnap 3 napig fog tartani a Magyar Konyha Hetek Kárpátalján. Nagyon várták már a vendégek is, már februárban telefonáltak, hogy mikor lesz már esetleg, hogyha megnyitunk lesz, és mondtam az étterem tulajdonosoknak is, akik akartak jelentkezni, hogy igazából igyekszünk mindenféleképpen megtartani ezt a gyönyörű, tradicionális, immár 9. alkalommal van megrendezve. Az én éttermem így már 6. alkalommal mindig igyekszünk. A Magyar Konyha annyira színes, hogy 6 alkalommal mindig vannak más ételek, más magyar étel, más magyar levesek, más másodikok, különleges desszertek. Igyekszek olyan desszerteket betenni, ami úgymond már feledésbe került már. Nagyon remélem, hogy maradunk ilyen sárga zónában, és a helyben is fognak tudni fogyasztani a vendégek. Ha nem, akkor pedig már több étterem már átállt, hogy elviteles formában is tudjunk kiszállítani, és akkor így a vendégek, a családok akár haza is tudnak rendelni. Nagyon várjuk már, meg remélem a vendégek is nagyon várják már a Magyar Konyhát.